Jó napot kívánok! Akkor mi van? Vannak a rendőrök. Ja. Úzi rendőrök. Kire? Figyeld a crankpipem, gec! Buzi lesz. Ne legyél geci. Chocoman, mon frère! On a pizza, gain your fucking man! Waffen-SS. Örök dicsőség a Waffen-SS-nek. Az jó zene. Ja. Székhelyesen vagy! A kurva ügylet, bassza meg! Egyszer belekapta a szika kezébe. Ufa, vicces volt. Jesus Christ is my nigga. Így ide tette a Ginger az öngyújtót, meg el akart tenni, a Ginger elvitte az öngyújtót, meg belekapta a kezébe. Nagyon ideges voltam úgy. A döménynek nincs lánca. Az orjukam tele van fikával. Itt jön Csóró Lali! Egy tűzes kis kandúr! Pitka tehetségtelen egy ember. Már vagy. tök jó. Zikhelyesen vagyik, zikhelyesen vagyik. Várjál? Izrael, az a terrorizmus. Még megvágjási volt. Hallod? Lecsúszott az a lófasz, geci. Faszom. Majd megget. Bocska.